mai óriás plakátok, vagy amit annak nevezünk, mindenkihez akarnak szólni, és ezért megfoghatatlanná válnak. Tehát feltételeznek egy olyan semleges nyelvet, ami mindenkihez szól, amit mindenki tud olvasni. Az, hogy ezt egy kiállításon kapod, és pályamunkaként, már maga a szándék, vagy ez a kontextus is teljesen más jelentést ad ezeknek a munkáknak, mint hogyha tudod, hogy egy több milliós reklámkampány részeként kapod folyamatosan az arcodba. Hát a reklám az mindig boldogságot ígér, és illúziókat csomagol. Ez a feladata. Ez egy szakma. Ha úgy tetszik, egy ipar, a kereskedelmi folyamatnak egy jól meghatározott része. Én az itteni pályázatok között most már egyre kevésbé látom ezeknek a reklámos közelítéseknek itt egészen hamisan zengő mi voltát. Vizuális szemét, ami körülöttünk van, amiben persze nyilvánvalóan részben hozzájárulunk mi is, az legalább egy magasabb minőségi szinten, vagy igényesebb módon jelenjen meg. Én szentül hiszem, hogy ez a próbálkozás, amit az Arc itt 9 éve visz, ez azért mégiscsak hozzájárul ahhoz, hogy ez valahogy átmegy a hagyományos, mondjuk így, hogy grafikai vagy vizuális megjelenítésekbe. Nem az volt a cél, hogy itt most bemutassuk, hogy Happy Hungary is existing, hanem az, hogy pont arra világítsanak rá pályamunkák, hogy a saját személyes, egyéni boldogságunkat azt nem a pártpolitikától függően, nem a nemzetgazdaság állapotától függően, nem a média által megadott kliséktől függően kell értelmeznünk, mert erre nagyon hajlamosak vagyunk, mert túldimenzionáljuk ezeket az erőket, ezeket a hatalmi ágakat. Ugye az volt a kérdés, hogy hol a boldogság mostanában? Nem itt, hanem máshol. Tehát ez volt az egyik nagy halmaz. Lehetett kategorizálni, és csomót ki is dobtunk közülük kapásból. Nagyon sok volt a szex. Fiú szempontból, lány szempontból, hetero, homo, mondjuk ez így. Aztán a pénz, hát ezt hogy tudom elfelejteni? Igen. Ebből van papírpénz, kártyapénz, vagyontárgy. Nagyon sok volt a privát boldogságra vonatkozó dolog, és ennek borzasztóan örültem. Illetve hát azért a boldogtalanság is szorosan oda tartozik a boldogsághoz. Voltak, akik számokba folytották a boldogságukat. Volt egy nagyon jó plakát, amelyiken csak egy SMS üzenet volt, egy kisbaba adataival, meg hogy egészséges, az nagyon szép volt. Van köztük néhány klisés megoldás is, de azt gondolom, hogy a klisék is nagyon jellemzők tulajdonképpen arra, hogy mi hogy vagyunk boldogok vagy boldogtalanok. A dilemmadíjjal nem ez volt a helyzet. A dilemmadíj, az ugye azt a zsűri alapította, egy nagyon hosszas beszélgetés után, tehát legalább 3-4 órát foglalkoztunk csak ezzel a képpel. Gyönyörű szép kép, nagyon világos üzenete van. Ezzel a világos üzenettel én nehezen tudok azonosulni, de ez még nem lenne talán baj. De abban a pillanatban, amikor a köztéren ez megjelenik, akkor úgy éreztem, hogy megalázó lehet a nők számára. Van, akinek túlment a jó ízlés határán, van, akinek meg nem. Ezt a határt kellett valahogy megtalálni. És ezért oldottuk így meg, hogy úgy mondjam, a gordiuszi csobót átvágva, hogy akkor az interneten meg tudjuk mutatni ezt az egyébként nagyon jó és nagyon erős plakátot. Te vagy az oda ideálom, te vagy a szerelem. A hangos szívtobokba várom, ész nélkül követem. Most mikor tombol a tavasz, illatozik már a fákon a sok-sok virág. Ugye mindkettőnknek jól jön a boldogság. Boldog vagyok, persze. Hát a legfőbb oka az, hogy az Arcban dolgozhatom, és hogy ezzel a szuper csapattal közösen vihetjük a 9. Arc pályázat és kiállítást véghez, és nagyon jó velük dolgozni. Igazából azokat az értékeket próbáljuk ezen a fotópályázaton, videópályázaton is ünnepelni, ami a boldogság pillanatait, a legvagányabb pillanatokat adja vissza. És nekem volt szerencsém zsűrizni a pályázatunknak a pályaműveit, és azt láttam, hogy a fénykép ugye egy pillanat.
és nagyon sok boldog pillanatot volt szerencsém így végignézni. Számunkra ezek az értékek fontosak, és így, hogyha a kultúrát, a boldogságot és ezt a 40 évet összekapcsoljuk, akkor úgy gondolom, egy nagyon szép csomagot kapunk, és értéket adunk, értéket teremtünk, és mi is kapunk a résztvevőktől. Kiemelkedően jó volt az idei felhozatal. Régen láttam ennyire sokféle képet, meg ennyire saját ötletet, tehát ahol nem konzerveket próbáltak felmelegíteni. Léteznek emberek, akik nem csak gyűlölni tudnak, hanem szeretni, akik nem csak kimondani tudnak dolgokat, hanem elgondolkodni tudnak dolgokon. Mindig egy remény, miközben az ember azt látja, hogy a médiából és a politikából naponta kapja a pofonokat. Itt van egyfajta pici ilyen akkolmeleg, amiben minden évben nagyon jól érzem magam. Hiszem, hogy olyan fontos dolgokkal foglalkozik az arc, amiben jó részt venni. Ami számomra nagyon fontos például az, hogy civilként hogyan lehet részt venni a közéletben, tehát nem kell állandóan előtérben lenni, a médiában szerepelni, hanem egyszerűen, hogy a háttérből mit lehet a közösségért tenni. Thank you.